Hello Győr, köszöntöm a Győr Plusz televízió nézőit. Jó hírem van, a Győri Kazinczy Ferenc Gimnázium a legjobb vidéki intézmény lett egy országos rangsorolás szerint. Németh Tibor igazgató úr a vendégem, és hát úgy volt igazgató úr, hogy egy gyermeksereg és diáksereg is érkezik hozzánk. Ez most elmaradt, de úgy tudom, hogy nagyon fontos dolgok voltak a mai napon. Igen, diáknapot ünnepeltünk az elmúlt napokban, és hát most a levezetése van még, igen, a tanulók ezzel foglalkoztak. No, hát diákok nélkül is nagyon kíváncsi lennék arra, hogy ez a rangsorolás milyen alapon működött, és tulajdonképpen gratulációmat is fogadja igazgató úr, mert mi nagyon örülünk a hírnek. Köszönöm a közösség nevében. Alapvetően kiválasztottak 7 olyan szempontot, ami alapján rangsorolták 1-től akármeddig a ország gimnáziumait. Ahány gimnázium van egyébként, nagyon meglepődtem, mert itt ez azt akarja, hogy közel 900 gimnázium működik az országban, ebbe aztán mindenféle fenntartású iskola is van. Nyilvánvaló, hogy a régi és a többnyire állami és egyházi fenntartású intézmények azok, akik itt a előkelőbb helyeken vannak. Ez a 7 szempont a következő. A 10. évfolyamos tanulók ugye minden évben megírják a kompetenciamérést. Ennek az eredményét vizsgálták matematikából, illetőleg szövegértésből. Ezen túl pedig vizsgálták a 4 kötelező érettségi tantárgy, a magyar, a matematika, a történelem és az idegen nyelv sorrendjét, és a 7. szempont és a 7. ilyen fajta kiválasztás pedig a tanulók által elért felvételi pontoknak a sorszáma volt. Ugye ez azt jelenti, hogy nagyon egyszerű az a mérés. Megnézik, hogy ki ért el a legtöbb pontot az adott témából, az kap egy 1-est. Az utolsó megkapja a 900-at, és a végén összeadják ezt a 7 sorszámot, és ebből kialakul egy átlag, és ez hozza a végső sorrendet. Nekünk itt most az volt a szerencsénk, hogy 3 olyan terület is volt ebből a 7-ből, amiben az első 10-be kerültünk, és egyáltalán nem voltunk igazából sehol sem sokadikak, tehát aránylag szép eredményeket értünk el a tantárgyakból, így aztán bejöhettünk az országos 9. helyre, ami valóban a vidék mondjuk a legjobb helyezését ért el. Egyébként nyilvánvaló örülünk neki, nyilvánvaló, hogy marketingnek sem rossz egy ilyen sorrendben jól szerepelni. Alapvetően persze az a legfontosabb, azt gondolom, hogy Győrváros iskolái, tehát Győrváros gimnáziumai is egészen jól szerepelnek ebben a listában, és azt gondolom, hogy azok az iskolák, akik azért az első 50-ben, 100-ban vannak, azok valóban jó iskolák. Tehát Győrnek azért szerencséje van, mindig is voltak jó iskolái, jó gimnáziumai is, hát most azt hiszem, hogy ez a sorrend is ugyanezt mutatja. A gimnáziumok közötti párbeszédre is kíváncsi lennék, az igazgatók is, illetve a tanári kar, meg a gyermekek is, a diákok is tartják-e egymással a kapcsolatot? Van-e kézzel fogható párbeszéd? Hát ebben a modern világban nyilvánvaló, hogy a diákok is folyamatosan Facebookon, illetőleg egyéb más adatközlőn, adathordozón folyamatosan kapcsolatban van, és figyelik egymás tevékenységét. A diákok leginkább a diák munkát nézik, tehát a diák közösségeket, hogyan működnek a diák önkormányzatok, ilyeneket szoktak megkeresni, és jönnek folyamatosan hírek, hogy ebbe az iskolába az van, abba amaz van, és hát egymást keresve is mondjuk adják egymásnak a híreket. Az iskola igazgatók között azt hiszem, hogy komoly és jó kapcsolat alakult ki, tehát nem nagyon van itt az első 30-40 iskolában, vagy iskolának, vagy sorrendben az első 30-40 iskolának az igazgatóját, lényegében mindegyiket az ember ismeri, találkoztunk velük, több helyen dolgoztunk közösen, különböző projektekbe, programokba, úgyhogy azt gondolom, hogy ez a fajta ismeretség van. Az együttműködés az összességében alkalmi, de ez általában a magyar iskola legjelentősebb problémája és hibája, hogy nem olyan együttműködő a magyar ember és a magyar iskola sem. Meg talán idő sincs annyi erre a feladatra, vagy erre a... Az együttműködést értem a tanterven belül is, a diákoknak a munkájában is. Azt hiszem, ezt meg kellene tanítani. Mi erre a magyar iskola, a magyar tantervere jóval kevesebb hangsúlyt fektet, mint mondjuk másutt Európában.
Kazincés diáknak lenni nyilván nagy elismerés, nagy dolog. Tehát én is ismerek kazincés diákot, szeretnek oda járni, és azt mondják, hogy valahogy lelke van az intézménynek. Ezt miben érthetik a diákok? Nyilván most az igazgató urat kérdezem, tehát milyen a viszonya az igazgató úrnak a diákokkal? Amikor én odajártam az iskolába, én akkor roppant jól éreztem magam diákként is. Úgyhogy nekem igazából csak egyetlen fontos feladatom van, úgy gondolom azon kívül, hogy készítsük tisztességesen fel a gyerekeket, a életük következő részére az, hogy érezzék jól magukat az iskolában. És hát a pedagógiai programunk talán egyik legkiemelkedő pontja is, ahol ezt fogalmazzuk meg, hogy a gyerek, aki ide jár, érezze jól magát. Bízom abban, hogy a igen erős nagy többség jól érzi magát az iskolában. Biztos vannak olyanok is, akik nem, de azt hiszem, hogy a tanulók visszajelzéseik alapján azért nagy többségben jól érzik magukat. Hát a kapcsolatom a diákokkal mindennapi napi, és hát nem hiszem, hogy vannak olyan dolgok, amiben ne avatnának be. Azt hiszem, hogy nekem az a feladatom és az a célom, mint az összes többi tanárnak, hogy a diákokkal közösen próbáljuk meg elérni olyan eredményeket, amely mindannyiunknak megfelel, nekünk, a szülői háznak, a gyereknek, és mindannyiunk érdekét szolgálja. Igazgató, én valamikor olvastam egy interjút, ezt ki is nyomtattuk kolléganőm segítségével, érteni a nők nyelvén. Egyszer azt mondta, hogy ez nagyon fontos az önök iskolájában. Hát a mi iskolánkban, de úgy általában azt kell mondjam, hogy a gimnáziumban igen jelentős a pedagógusok között a nőtöbbség. A mi iskolánkban, még a diákok között is, amikor oda jártam, azért évfolyamonként 10-20 fiúgyerek volt, és akkor is voltak közel ezren az iskolában, tehát nagyon kevés fiú volt. Hát manapság ez azért, hál' Isten, nincs így, tehát azt kell mondjam, hogy a 35%-a a tanulóknak fiúgyerek, de a tanárok közül talán 8-10 vagyunk férfiak a 60-70 főből, tehát azért nagy többségében a hölgyek vannak. És hát azt gondolom, hogy a női feladat a társadalmi munkamegosztásban egyébként is elég széles is, és nagyon sok mindent takar. Így nem könnyű egy nőnek azért teljes egészében mindenestül az iskolát szolgálni. Azt hiszem, hogy az a feladatunk, meg egy vezető feladata, hogy próbálj meg megoldani azt, hogy minél inkább tudják ezt az iskolába is tenni. Nagyon sok tehetséges kolléganőm van, aki azt hiszem, hogy nagyon tisztességesen tevékenykedik, dolgozik, és nagyon sokat segít a gyerekek jövőjében. Ha már jövőről esett szó, az intézmény életében mi várható a jövőben? Fejlesztésekre lennék kíváncsi, olyan dolgok, amik előtt most önök állnak, nagyobb falat? Alapvetően azt gondolom, hogy minden iskola előtt egy dolog áll. Valamikor talán egy-két éven belül, leginkább 2019-re gondolják, elindulnak az új tantervek. Nagyon örülnénk, ha ezek a tantervek tényleg modernek lennének, tényleg a mai világnak készülnének, és hát mindenféleképpen azt hiszem, hogy ez egy elég jelentős szemléletváltást is kell, hogy hát kövesse ezeket a új bevezetéseket, és hát nagyon sok pedagógus munka, talán a diákok munkája is átalakulást igényel. Úgy gondolom, hogy sok változás szükséges ahhoz, hogy ez a magyar iskola megállja a helyét Európában, a világban. Ehhez persze nagyon sok okos ember kell, aki kitalálja azt, hogy mit is kellene nekünk tanítani, és hát nagyon fontos lenne a pedagógus képzést úgy irányítani, úgy alakítani, hogy ez megfeleljen a elkövetkezendő évtizedeknek is. Már csak egy kis személyes történet, itt a kinyomtatott papírok között megtaláltuk az ön tablóképét is, ez most hol található egyébként? Fönt van az első emeleten valahol, eddig évekig nagyon szép és központi helyen volt, mert ugye oda tetettem a saját tablómat, de most ilyen rendeket hoztunk létre a 100 éves évfordulóra még 10 évvel ezelőtt, és sorba vannak rakva a tablóink, tehát évszámok szerint. Úgyhogy ahova éppen esett, most ez ott van, tehát az első emeleten is szoktam néha azért találkozni vele, de nem a főcsapás irányban van. Még egyszer gratulálunk az elért eredményhez, és köszönjük szépen, hogy itt volt velünk. Minden jót kívánok, köszönöm szépen. Idén 13. alkalommal szervezték meg a Fröccs Fesztivált, rengeteg zenével, jókedvel és jobbnál jobb borokkal, a Jedlik ányos nevével fémjelzett szódával, azaz fröccs formában kínálták jótékony céllal.
mi az, hogy Rotary. A magyarországi Rotary egy a sok közül, aki helyben, itt Magyarországon, vagy egy Győrben segíteni akar a környezetének. Az, hogy ma itt vagyunk, 13. alkalommal. És ez nem csak arról szól, hogy azt a fantasztikus fröccsöt megisszuk. Hiszen én azt gondolom, hogy Jedlik Ányosra méltán büszkének kell lenni, hisz azt a hungarikumokat, amit ő kitalált, közte a szódát, amiből egy fantasztikus fröccsöt lehet csinálni, erre igazán méltán büszkék lehetünk. A magyarországi Rotary szolgálja a környezetét. Az, hogy a Kazinci versenyt és annak a nyerteseit támogatja, az, hogy a környezetében a fiatalokat, az ifjúsági tábort támogatja a győri Rotary klubok, ez csodálatos dolog. 13. alkalommal tartjuk ezt a Győri Legendák Napját és a Rotary Fröccs Fesztivált, amely azt hiszem, hogy több szempontból egy fontos dolog. Egyrészt jól példázza azt a fajta együttműködést, együttgondolkodást, ami Győrre egyébként is jellemző. A másik nagyon fontos üzenete ennek az eseménynek az a jótékonykodás, hiszen az idei évben is a Kazinci Szép Magyar Beszéd versenyhez járul hozzá az a bevétel, amit itt szertesznek a szervezők, akiknek egyébként köszönet a kitartó munkájáért és az ötletért. Nos, valóban ez az adományozási gondolat, ami mögötte meghúzódik, ez is nagyon-nagyon fontos, illetve a harmadik üzenete maga a győri legendák, hiszen a mi városunk az kimeríthetetlen tárházát adja a legendáknak, akár itt a Vastuskosházra gondolunk, a Lőcsei Fehérasszony legendájára, Báthi kapitányra, Apol Vilmosra, sorolhatnánk a mai legendákat, a sportlegendákat, az Audi Eto küzdött csapatát, Görbiczai tájékat, vagy éppen a Verebes József vezette Eto csapatát, de azt hiszem, hogy a nyáron lezárult Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztivál is már egy legendává minősül a mai, vagy egy legendává változott a szemünkben, és még büszkébb győrivé tett bennünket. Klubok szervezik a fröccsnapokat, elsősorban mi rotarisok. Ugye igyekszünk minél színesebbé tenni a rendezvényt. Eleinte ez nagyon egyszerű volt, egy-két faházzal csináltuk. Most viszont már 12 faházunk van, szélesítjük a kört. Újabban már megjelentik Sopron, Miskolc és a Harley Davidsonos társaság. Várossal együtt csináljuk ezt a rendezvényt, tehát a város ebben nagyon sokat segít nekünk, hogy a Győri Művészeti és Fesztivál Központ dolgozói. Úgyhogy színesítik a különböző előadásokkal, fellépőkkel. Ha már egyszer legendák napjáról is beszélünk, egy kicsit hoztunk mi is egy kis legendát ide a győri főtérre. És hát úgy is kapcsolódunk a rendezvényhez, hogy három tagunk is borászkodik, szőlészkedik, úgyhogy az ő boraikat hoztuk el Nyúrról, Mádról és Szekszárdról. Nem az a fontos, hogy mi adományokat hozzátegyünk a saját zsebünkből. Az a lényeg, hogy együtt tudjunk dolgozni azért, hogy az adományokat össze tudjuk gyűjteni az embereknek. Itt van az egész csapatunk, és egy jó másfél hetes előkészítő munka volt, hogy összeállt ez a történet. Ha körülnézel, itt vannak a sok motoros barátunk, mindenki kicsit hozzátett, mindenki kivette a részét. Remélem, hogy sokan megkóstolják azt, amit itt hoztunk. Nos,
Azt hiszem, ez egy remek alkalom erre, hogy itt ezeket az érzéseket átadjuk egymásnak, és ugye a legendák között meg kell említeni magát a hívószót, hiszen Jedlik Ányos találmányát, a stabilan szódát készíteni képes gépet ünnepeljük, és vele együtt a fröccsöt. A fröccshöz pedig nem kell különösebb alkalom, nem kell különösebb időjárás, bár az most kegyes hozzánk. Azt hiszem, hogy minden alkalommal a fröccs, amelynek a reneszánszát éli, jó alkalmat kínál a találkozások és a beszélgetésekre. Első alkalommal nyíltak meg két teljes napra a város galériái és műteremházai. A kezdeményezés célja, hogy az érdeklődők képet kapjanak a művészi inspirációról és a műalkotás témaválasztásáról. A résztvevők többek között a grafikai műhelybe, a Malasics galériába és a műteremházba is bepillanthattak, ha kedvük tartotta. A nyitott műtermek akció a művészek és látogatók körében is népszerűnek bizonyult, stábunkkal Csurák Erzsébet Sejem művész műtermébe látogattunk. Egy ilyet előveszek, mert ezek például ilyen történetek. Ezt kiviszem. Tamás, te vagy az első fecske? Igen. De jó, tetted. Hello. Mert a Sanyi készített interjút, és most igaziból nem is most lesz már sokáig. Hát most itt beszélgettünk, megnéztem is a műtermet, és akkor szeretettel várlak, nézzél körül. Csináltam elő is egy kis rögtönzött kiállítást, de az igazi szenti az ott van. Hát nézd meg! A Rummer Múzeum tervezett egy vizuális művészeti eseményt, aminek az a címe, hogy Art Position, és ebben a tematikában kinyitásra kerülnek, kinyílnak a városban működő műtermek, olyan helyszínek, ahol alkotók dolgoznak, és a civil emberek számára be lehet kukkantani, be lehet tekinteni egy picit az ott zajló munkafolyamatokba, és ebben az akcióban veszek részt én is. Itt a kis műtermemet, vagy stúdiómat most kitárom az ajtaját, és izgatottan várom a látogatókat. Nagyon régi, kedves tanítványom, aki még első osztályos volt, és én tartottam neki rajzokört is. Igen. Nagyon tehetséges volt. És hol tartasz most? Rajzol, fest. Nagyon helyes. Ott vagyok, mert igencsak sokan érdeklődnek, úgyhogy különböző terveket szültem már, hogy fogom én ezt így kezelni. Mindazonáltal nagyon örülök ennek, hogy nagy az érdeklődés, tehát nagyon sokan visszajelölték, és határozottan sokan jelezték is, hogy jönnek. Sopronban is mind a két helyre kellett készülni. Ezért maradt. Maradt, úgyhogy azért én szerintem itt lehet nézegetni. Én használom, ugye, mert egyébként a külső tér az a városban, ja, ezt tudom, tehát nincs, kiraktam, na tessék, Hilda is járt ide, te is jártál ide. Tudom, jó régen. Meg a farsangó. Így van. A tér kicsi, a képek viszonylag nagy létszámban vannak most jelen. Igaziból nem nagyon tudom, majd úgy érzem, hogy a helyzet is hozza, az érdeklődés is hozza, a kíváncsiság, az emberek kérdései, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy ilyen nagyon interaktív történet lesz. Elkészült ez a
könyv, egy magyar-angol nyelvű kiadványban, ugye több mint 100 munka van benne, az elmúlt 5 évnek igen, munkásságából, és akik engem segítettek és támogatták, hogy ez igen, meg tudjon születni, hiszen azért ez egy drága történet. Csináltam 1-től 10-ig, ezek már nem tartoznak bele, készült 10 olyan kötet, aminek a Radek Jóska jó voltából az első oldalra bele lett kötve. Igen. Itt is vannak ilyen sorozatok, amikben ugye volt a mese, és akkor ezek is ilyen mesék vagy ilyen történetek, amikor egy kép elmond egy történetet. Tehát, hogy ez nem akár 6 kis kép is lehetne, de ez egy képen van, de ezek ilyen történet folyamok. Ezt nagyon értékesnek és nagyon hasznosnak gondolom. Ez egy nagyon jó útja annak, hogy a művészetet, az értékeket, eddig elrejtett, akár levéltári relikviákat az emberek megtekinthetnek, és nem csak egy egyszerű alkalmat jelent ez, hanem egy folyamatos érdeklődést is generál, tehát az emberekben felébred a kíváncsiság, majd esetleg később, amikor nincsenek ilyen események, azt gondolom, hogy bemegy a múzeumba, bemegy a levéltárba, esetleg koncertekre elmegy majd a templomokba. Úgy gondolom, hogy ezek nagyon-nagyon erős és értékes kezdeményezések. Hello! Szia! Szia! Hello! Egyedül jöttél? Ja, Anikát nem tudtam. Hol van a kisasszony? Sziasztok! Hello! Szia, Éva! Na! Művész találkozót tartunk. Merítettem papírt, és akkor a ilyen kísérletek, mint a fotóban is, ugye? És akkor beleaplikáltam különböző ilyen selyem fonalakat, benne fordítva is lehet nézni, és akkor egy selyem, aminek ez volt a hátulja, ami Kriszti mondta, hogy a hátulja, de hát ez meg egy másik világ, érted? De ez most így. Úgyhogy ezt most ti látjátok először. Erre az eseményre, akár a maira is, első körben olyan emberek érkeznek majd, akik úgy egyébként is jellemzően értékelik a kultúrát, nyitottak a városban működő eseményekre, tehát maguk is érdeklődő, akár alkotó emberek is, akik figyelnek, figyelik az eseményeket, figyelik a különböző akciókat, figyelik a különböző kulturális lehetőségeket, tehát olyan emberek, akik egy városnak az arculatát mutatják, akik hozzáadnak, akik miatt érdemes ezt az egészet csinálni. Itt, ahogy látjátok, a hely szűke miatt itt inkább kisebb dolgokat szoktam csinálni. De például ezeket, amiket merítettem, meg félig volt ott megcsinálva benne Alexnak, a restaurátornak a műhelyében, mert ott volt merítőkád, és akkor utána idejöttem és itt fejeztem be. Tehát ez egy ilyen tér, ahol én már most így nagyon szeretek lenni. Mert hogy így, meg egyébként azért jó, hogy ki lehet tenni a munkákat, mert ebből sokat lehet okulni. Hogy így nézed, és akkor egy ideig el vagy magadtól ájulva, utána meg attól, hogy elájulva, hogy úristen, ez nem jó, úristen. És akkor ebben a kettőségben az ember valamit kitalál. Ugye? De olyan is, hogy azt mondod, hogy először valamilyen, hogy nem annyira, és akkor mondjuk 2 év múlva azt mondod, hogy nem is hallasz. Nem, ez az idő előre haladtával a saját magam képeit nézeget, valamikor aktáskor, ahogy néz ki, utána nem is volt ez olyan rossz, hogy felültem. Mai adásunkat az Arabona évszázadai sorozatunk első részével zárjuk, melyet 2014-ben készített televíziónk. A műsorban több, immáron archív filmkockákat is láthatnak városunk közelmúltjából, melyhez kellemes multidézést és jó szórakozást kívánunk. Győr a folyók városa, itt ér a Mosoni-Dunába a Rába és a Rábca, és itt ömlik a Rábába a Marcal is. A Mosoni-Duna volt a 19. század végéig Európa egyik legfőbb vízi útja. A település előnyös helyzetének köszönhetően mindig is találkozó hely volt a kereskedőknek. S a hadak útja is itt vezetett Európába.
A régészeti emlékek bizonyítják, hogy folyamatosan telepedtek le ezen a tájon emberek, először különböző nomád népek váltották egymást. Időszámításunk kezdetén, Krisztus után 10 körül a római sereg elfoglalta a Dunántúlt, létrehozva Pannonia provinciát. A Mosoni Duna és a Rába találkozásának környékén tartós megszállás, állandó helyőrség megtelepedése Vespasianus vagy Domitianus császárok idejében valósult meg. A korabeli temetők feltárása, a feliratos emlékek az első század 70-80-as éveiből valók. A káptalan dombon a római birodalom határvonalát őrző limes rendszer egyik fontos erőssége jött létre, a domb körül pedig a katonákat kiszolgáló civilek telepedtek meg. Győr város 700 éves városi rangját ünnepelte, amikor az adományozó király tiszteletére Kis Sándor vörös márvány domborművét felavatták a városháza aulájában. Ma már nem ott található. A domborművön az olvasható: magukat mindenkor a haza hasznos polgárainak, s a jólét buzgó előmozdítójának mutatták. Győr várát és városát a török 1594-ben foglalta el. 1598. március 28-án Pálffy Miklós és Schwarzenberg Adolf katonái visszavették a várat. Egész Európában megemlékeztek a győriek vitézségéről. A városi legendárium egy történetet őrzött meg a visszavétel egy derűs pillanatáról. Ezt a történetet győri szerzők is feldolgozták. A 16. században épített győri várnak három kapuja volt: a Dunakapu, a Bécsi kapu és a Fehérvári kapu. Ez utóbbit robbantotta be Pálffy Miklós és Schwarzenberg Adolf, így jutottak be a várba a katonák. A 18. század végén a városi tüzek megelőzése érdekében tornyot emeltek a kapu fölé. 1895-ben lebontották. A mai győriek erről csak egy emléktábláról és egy díszburkolati ábráról kaphatnak információt. Győr első köztéri szobrát 1686-ban állította Kolonics Lipót győri püspök, amikor a törököket kiűzték Budáról is. A szobrot körülvevő kőkerítésen olvasható: az 1686-os esztendőben ragyogott fel a magyar királyság egén a szerencsés szeptember 2-a, miután az úr derekassan megoltalmazta Ausztriát a töröktől, akik közel 300 ezer katonával 3 hónapon át hiába támadták Bécset. Hadállásaikból kiforgatva csúfos futásra kényszerültek. Majd 3 évvel később a magyar királyság fővárosát Szolimán szultán által 1541. szeptember 2-án török által csalácsággal elfoglalt Budát is dicsőséges erejével felszabadította, törvényes és igaz királyának, első Lipótnak visszaadta. A török csalárcság erőszak és félhold lábai alatt heverjenek. Győrváros címerében egy férfi alak látható. A címer pajzs másik oldalán a 3 folyót, Mosoni Duna, Rába, Rápca, ábrázoló hullámos csíkok vannak. Kossuth Lajos 1848. október 21-én Győrben a régi városház első emeleti erkélyén mondta el toborzó beszédét a győrieknek. Mindannyiunk közös összefogása mentheti meg a hazát, hangzott a jeles mondat. A beszéden fellelkesült győriek követték őt. A városban Kossuth Lajos születésének 200. évfordulójára szobrot állítottak. Szórádi Zsigmond alkotása győri születésű feleségével, Meszlényi Terézzel együtt örökítette meg 2002-ben. A Baroshíd nádorvárosi lábánál a város egyik impozáns épület együttese látható. A győriek korábban csak Frigyes laktanyaként emlegették a Leyer City Centert. A 8 épületből álló laktanyát 1897-ben adták át. Az új városháza felépítése a Szent István úti 2 bérház a Honvédligetnél és a Frigyes laktanya együttesen alkották az új városközpontot Alpár Ignác tervében.
városképi értéke van a laktanyának. 2001-ben városképi védelmet kapott. 2005-ben a Leyer cég megkezdte a laktanya felújítási munkálatát. A győri és Győr környéki fiatal emberek közül sokan választották a hivatásos katonaságot életpályaként, szolgálatot teljesítettek a laktanyában. 100 éve tört ki az első világháború. 1914. július 28-án az Osztrák-Magyar Monarchia hadat üzen Szerbiának. A hadüzenet után 7 nappal a hadtérre indultak a Győrött állomásozó katonák, akiket virágcsokorral búcsúztattak a győriek. A háborúban sok katona vesztette életét. A nádorvárosi köztemetőben külön parcellában nyugszanak a magyar, az olasz és a monarchia katonái. A 19. számú gyalogezred 9731 hősének állítottak emléket a túlélők 1926-ban. A tábla szövege így hangzik. Őfelségének negyedik Károlynak, Magyarország vértanúi halált halt apostoli királyának, legfelsőbb hadurának és ezred tulajdonosának, valamint az 1914-1918. Évi világháborúban Vitéz ezredének a dicsőséges mezején Istenért, királyért és hazáért lesett, 9731 hősének emeltette a volt császári és királyi, Károly király nevét viselő győri 19. számú gyalogezred. 1734-1918. Hiába omlott volna-e sok vér? Az emléktáblát Horváth Adorján szobrász készítette 1926-ban. Európában és Magyarországon 70 éve, hogy a zsidó származású felnőtteket és gyermekeiket, a politikailag megbízhatatlan felnőtteket minden városban és nagyobb településen zárt gettókba költöztették, és tehervonattal megsemmisítő táborokba vitték. A győri gettóból 1944. június 11-e és 15-e között 6196 győri, magyaróvári, győrszentmártoni, vagyis pannonhalmi, bőnyi zsidó származású embert vittek a haláltáborokba. Győrben 380 győri és 109 győr megyei 14 év alatt meghalt zsidó gyermeknek állítottak emlékoszlopot. A fekete márványoszlopon olvasható nevük és koruk. Ez volt a Hello Győr, kollégáim nevében is csodaszép őszi napokat kívánunk Önöknek, viszontlátásra! A műsorvezetőt a Rúzs öltöztette. Rúzs. Stílus, divat, elegancia. A műsorvezető sminkjét és frizuráját az Aura Szépségszalon készítette, ahol a külső és belső szépség összhangra talál.